Karácsony előestéje. Csöndben álmodott a ház, a karácsony előtti éjjelen nem mozdult be senki, még egy egérke sem. Kis zoknik csüntek a kandalló sorjában, várták a télapót a kései órában. A gyerekeket rég elnyomta az álom, édességet láttak szállni, lepke szárnyú. Lábuknál szunyókált békésen cicájuk, Mackó Marci ébren vigyázott rájuk. De ha, mi ez a különböző zenepona? Háztetőn gúl a kis ablak, és szól a harsona. Elűzte a csöndet a sok-sok furcsa zaj, az ablakhoz siettem, hogy megnézzem, mi a baj. S ámuló szememmel ugyan mit látom ott, 8 picinyi rénszarvas apró szánt vontatott. A bakon egy öreg úr, szakálla, mint a hó, nyomban felismertem, hiszen ő a télapó. Gyerünk tátos, gyerünk táncos, íjas, ágas, üstökös, szaladj pompás, szaladj villám, csillag száj a föld fölött, utcák fölött, kertek fölött, hófötte háztetők között. Fuss, rohanj, szaladj, száj, kicsi és nagy, minket vár. Mint elszáradt falevél, táncol a tomboló szélben, úgy vágtatott odafönn a csillagosvényen. A tetőre érkeztek suhanó szánkóval, temérdek játékkal és télapó bátyúval. Ablakon folyott kis paták dobogtak, hóban toporogtak, cserépben kopogtak. Kidugtam a fejem, hogy még jobban lássam, de a télapó eltűnt a kémény élesben. Tetőtől talpig finom hamu fette, szép piros bundáját a korom is belepte. Ajándék egy tornyosult, rejtélyes zsákjában, gondolkodva állt meg a szobánk sarkában. Oly, huncut a szeme, mintha csak nevetne, orcája rózsa, az orra meg cseresznye. Szájának íve örökkön mosolygó, szakálla az ellen ragyogó, fehér hó. Pipájának szárát foga közt tartotta, fejét a sűrű füst koszorúba fonta. Kerek volt az arca, s a pocakja remegett, akár a kocsonya, amikor nevetett. Dundi volt és pufog, mint egy tündérmanó, meg kell vallanom, mosolyogni való. Rám nézett, s kacsintott, hogy nem kell szégyellenem, amiért a szobába titokban megestem. Egy szót sem szólt, csak végezte a dolgát, ajándékkal tönte be minden zokni száját. Csöndre intett ujját szájára téve, majd varázslattal felszállt a kéménybe. Szárnyára pattant, s én alig néztem oda. Ahogy érkezett, úgy repült tovább. A hópályák közt még hallottam a hangját. Boldog karácsonyt, s jó éjszakát!